Videóta 70, a legnépszerűbb menetrögzítő kamerák gyártója támogatta a kiváló képminőséggel és biztonsági funkciókkal rendelkező készülékek magyar nyelvű menüvel és alkalmazással érhetőek el a hivatalos forgalmazóknál. Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, az én nevem Tamás Zsolt. A Ford Kuga egy komoly mérföldkő a márka szabadidő autós terepjáróinak vagy crossovereinek palettáján, főleg a 2,5 literes hibrid rendszerrel, illetve ST-Line kivitelben. Ez a verzió ugyanis ideális egyensúlyt teremt a sportos, dinamikus megjelenés és a kiemelkedő üzemanyagfogyasztás és hatékonyság között, miközben orvosolja az elődmodell néhány technológiai hiányosságát. És bár sokan azt gondolják, hogy a licenc miatt ez a 2,5 literes full hibrid rendszer ugyanaz, mint ami a Toyota RAV4-ben vagy éppen a Camry-ben van, az igazság ennél árnyaltabb, de messze nem rosszabb, sőt bizonyos tekintetben még jobb is. És pont ezért voltam kíváncsi erre a modellre, mert alapvetően a Ford Kuga egy ilyen általában horizont mögé eső lehetőség, sokan a Toyotát, a Kiát, a Hyundait, a Geelyt és a többi kínai automárkát veszik előtérbe, holott a Ford is megalkotott egy olyan Kugát, ami nem csak takarékos, hanem jó vezetni, és még az ára sem elrugaszkodott a valóságtól, persze vannak ennél olcsóbb és drágább konkurensek is. Lássuk tehát, hogy mit kell tudni a Ford Kugáról. És hát vagyis pontosan annak a ráncfelvarrásáról. A külső dizájn a legutóbbi ráncfelvarrás, vagyis facelift során drasztikus és kifejezetten magabiztos átalakuláson ment keresztül, elszakadva a korábbi, lágyabb formavilágtól. Eddig leginkább csúfolni lehetett, hogy Aston Martinos az eleje, most már talán jobban hasonlít a Volkswagenekre, de azért egyediség is van benne. Az ST-Line kivitel legmeghatározóbb eleme a teljesen áttervezett, morcosabb tekintetet kölcsönző frontrész, amely megkapta a jellegzetes trapéz alakú fekete, mélysejtes hűtőmaszkot. A fényszórók keskenyebbek lettek, és hát az ST-Line csomag részeken alapáron teljes ledes technológiát kínálnak, az agresszívabb lökhárító kialakítás pedig még közelebb hozza a modellt a Ford sportos hagyományaihoz. A 4615 mm hosszú és 2711 mm-es tengelytávval rendelkező autó oldal profilját szemlélve lényegében azonnal feltűnnek az ST-Line specifikus, alaphelyzetben 18 incses, jelen esetben pedig már 19 szolos keréktárcsák, amelyek tökéletesen kitöltik a kerékjáratokat, de még mindig egész aprócskának tűnnek a mostani ilyen 20-21 colos kerekekhez képest. A sportos hangulatot fokozzák a színre fújt sárvédő ívek és a küszöbök, valamint a magas fényű fekete ablakkeretek is, és a tetősínek, amelyek elegánsan kontrasztot alkotnak a karosszériának a fényezésével, persze ez mind felszereltség és kialakítás függvénye. Az övvonal határozottan emelkedik hátrafelé, dinamikus, állóhelyzetben és mozgássugalló sziluettet kölcsönözve a Kuga testének. A falrész kialakítása szintén letisztultabbá vált, hiszen új, rajzolatú, ledes hátsó lámpatestek még szélesebbnek mutatják az autót éjszakai fényben. Az ST-Line felszereltséghez nagyobb méretű hátsó tető légterelő szárny és sötétített prémium hatású privacy üvegezés jár a B-oszloptól hátrafele. A lökhárító alsó részén elhelyezett diffúzor utánzat és a valódi krómozott iker kipufogó végződések egyértelműen jelzik, hogy a sportos optikai csomag nem csupán a marketing fogás, hanem vizuálisan is megalapozott identitás. Tényleg jól néz ki innen az autó. Gyakorlati szempontból a külső dizájn nem ment a funkcionalitás rovására, sőt az intelligens megoldások tovább fejlődtek. Az ajtók alsó élét védő, vagy éppen oldalsó részét védő automatikusan kiugró élvédő műanyagok, ugye a Pop-Up Door Edge Protectors hatékonyan óvják a fényezést a szűk parkolóban, legalább nem nyitjuk rá senkire az ajtót, vagy ha mégis, akkor sem sérül meg egyik autónak a fényezése sem. A hasmagasság és az ST-Line sportosabb, feszesebb hangolású futóműve igazából szerintem remek kompromisszumot nyújt, az autó megőrzi az SUV-k előnyös látószögét és magabiztosságát, de a kanyarokban személyautósan stabil marad, minimális karosszéria dőléssel. A csomagtér alaphelyzetben is tágas, hiszen a hátsó ülések pozícionától függően 553 literes, de akár lehet tologatni is a hátsó üléseket, és ilyen több mint 1500 literre bővíthető. Látszik is, hogy azért milyen sok minden elfér ide, le lehet dönteni a hátsó üléseket, van egy ilyen kis háló, ami segít abban, hogy hátulról a napfény esetleg ne az embereknek a fejbőrét égesse le, de tényleg egy nagyon tágas, nagyon jól pakolható és több személy számára megfelelő kényelmet kínáló SUV-ről van szó, ami szerintem még külsejét tekintve is abszolút megállja a helyét, és sokkal európaiabb, mint a kínai konkurensek. De hogy tetszik, azért írjátok meg kommentben, közben végig megmutatom, hogy milyen lett belülről az autó.
A belső térben lépve azonnal szembe tűnik a digitalizáció legújabb lépcsőfoka, amely teljesen átformálta a műszerfalnak az ergonómiáját. A kabin központi eleme a monumentális 13,2 hüvelykes fekvőformátumú érintő kijelző, ami a legfrissebb Sync 4 infotainment rendszert futtatja 5G modemmel és vezeték nélküli Apple CarPlay, valamint Android Auto támogatással. A korábbi fizikai klímakonzol sajnos eltűnt, a kétzónás automata légkondicionálónak a vezérlése digitálisan a kijelző alsó szegletéből vezérelhető, ami hát egy kicsit a praktikusságot csökkenti, nyilván viszont azért szebbé teszi ezt az egész belteret, nem minthogy ezeket a műanyag elemeket ne lehetett volna száműzni, de fizikai kapcsolóval érjük el többek között a 360 fokos opcionális kamerarendszert. A kamera képminősége azért közepes, nem tökéletes, illetve hát nyilván azért a gombkiosztás is, bár megszokható, de kicsit kellemetlen, hogy minden egyes ilyen akár klímával kapcsolatos, akár hőmérséklettel, ülésfűtéssel, más kényelmi funkcióval kapcsolatos szolgáltatást innen a kijelzőről kell birizgálni. Az Apple CarPlay Android Auto támogatás viszont jól működik, vannak külön telepíthető applikációk, és ugye akár még internetről is tudunk sok információt nyerni, a sebessége ennek a rendszernek teljesen kielégítő. A sofőr előtt egy 12,3 incses, teljesen digitális és testre szabható műszeregység található, amely tűéles grafikával jeleníti meg a hibrid rendszer energiaáramlását, a sebességet és a navigációs utasításokat. Az ST-Line hangulatot a belső térben a fekete tetőkárpit, a csapott aljú perforált bőr sportkormány és a Sensico prémium műbőr szövet kombinációi sportülések teremtik meg, amelyeket jellegzetes vörös kontrasztos varrással láttak el, és még combtámaszt is kapunk, ami sokat segít hosszú utakon. Az anyag minőség a kritikus pontokon puha, jó tapintású, a középkonzol kialakítása pedig tágas térérzetet biztosít. A helykínálat és a praktikum a Kuga egyik legnagyobb fegyvere maradt a szegmensben, köszönhetően az intelligens térkihasználásnak, hiszen nem csak az üléssor dönthető 60-40 arányban, hanem akár még sinen csúszható is, így rugalmasan választhatunk a hatalmas lábtér vagy a maximális csomagtér kapacitás között. A családutazások kényelmét szolgálják még a bőségesen elhelyezett USB-C, valamint A töltőportok, a mély ajtózsebek, valamint a vezeték nélküli telefontöltőpad a középkonzolnak a tövében. A zajszigetelés terén is előrelépés történt, az akusztikus szélvédő és a hibrid hajtás kifinomult vezérlése miatt a kabin halkan és vibrációmentesen suhan, a benzinmotornak a behullámzása pedig gyorsításkor is jól tompított. Azért most közben beröffent a benzinmotor, amit azért lehet hallani, meg is lehet érezni, de menet közben ebből sokkal kevesebb az, ami jut nekünk. Fizikai gombok itt a kormányon szerencsére, az ablakemelő kapcsolókat is könnyen elérjük, van memóriás ülésünk opcionálisan, és egy ilyen tekerővel lehet a előre-hátramenetet megváltoztatni. Parkoló felületek, ahogy mondtam, kényelmes sportülések, kicsit komor, de sportos beltér jellemzi ezt az autót. Tetszik? Na, a Kuga egyik legnagyobb fegyvere, ahogy említettem, a tologatható hátsó üléssor, és ez így néz ki, hogy egészen ilyen előre tudjuk húzni, és ilyen hátra nyomni. Amikor a leghátsó pozícióban van, akkor nyilván kisebb, de még mindig eléggé tágas a csomagtartó. Ráadásul egy ilyen kis kallantyúnak a meghúzásából, de ugyanezt a mozdulatot egy tudjuk végezni a csomagtartóból is, le lehet dönteni a támlákat 60-40 arányban, és akkor bizony még szinte sík terevet kapunk a nagyobb cumóknak az elszállítására. És amikor én így leghátulra tolva az ülés beülök, a magamra beállított ülés mögé, én 185 cm magas vagyok, és ilyenkor, amikor állóhelyzetben van a kocsi, akkor automatikusan hátrahúzza a memóriás elektromos üléseket az autó, tehát ennél előrébb is húzódnak majd, de még így is van megfelelő méretű lábtér, minimális a kardán alagút, van egy ilyen középső kartámasz pohártartóval, hogy még kényelmesebb legyen itt utazni, illetve nyilván az ST-Line felszereltséghez jár hátsó ülésfűtés, valamint USB-C töltő is, de összességében fejedelmi a kényelem, még a napfénytetőnél is rengeteg hely marad a fejem fölött, tehát itt aztán kényelmesen lehet utaznia, akár még 4 felnőttnek is, hát még 2 gyereknek és 2 felnőttnek. Mivel a DJI Osmo Action kamera tartóm az egyik barátomnál van még mindig, ezért ilyen POV formában, tehát Person of View formában tudom megmutatni nektek, hogy milyen vezetni a Ford Kugát, ami talán nem is probléma, hiszen így azért egy fokkal jobban láthatjátok, hogy mennyire ergonomikus helyre kerültek a kezelőszervek, és a fizikai gombok már amennyiben ilyen billentyűkről beszélhetünk, hiszen bár a kormánykeréken azért több ilyet is találunk, sajnos a klímavezérlés az innen a kijelző alsó szegletéből történik, ami azért vezetés közben sokkal figyelem elterelőbb, szóval szerintem ez inkább egy vissza, mint sem egy előrelépés. Ugye nyilván vezetősegítő asszisztens rendszerekből is akad bőven, ahogy hallhatjátok a csipogást, ahogy már egy kicsivel gyorsabban is megyek, mint amit a tábla felismerő jelez nekem.
már is elkezd visítani, de egész finom formában az autó. Szóval innentől kezdve azért ezeket ki lehet kapcsolni nyilván a menürendszeren belül, de többé-kevésbé azért ezek vissza is ugranak rögtön a következő indításkor. Most például már simán lehet 50-nel menni, de még mindig 30-at lát ez a rendszer, szóval azért bőven tud hibázni, hiszen nem tud tájékozódni GPS alapján még mindig, függetlenül attól, hogy 5G információ áradat az, amit kapunk. Na de, a lényeg, 2,5 literes full hibrid rendszer az, ami dolgozik itt a tesztautónál a gépháztető alatt. Ugye van 1.5-ös EcoBoost is, sima turbós benzinről beszélünk, az az alapmotor, és akkor ehhez kapcsolódik még ez a full hibrid rendszer. Igazából bár lóerőben csökkent a teljesítmény, 180 lóerő most már, ezt nem fogjuk érezni, hiszen a gyorsulás az javult. Ugye egy teljesen fokozatmentes LCVT váltó az, ami ezt a hatalmas erőt átadja az első vagy akár mind a 4 keréknek, függően attól, hogy fogalmazok, és hát ugye, ha most elkezdem neki nyomni, akkor a 4 hengeres benzinmotornak a hangja azonnal fölhassan, meg van ez a kicsikét búgó hangja is ennek a váltórendszernek, de ez szerintem egyáltalán nem probléma, megszokható és nagyon csendes az utastér, tehát jól lett szigetelve a kabin, nem utolsó sorban pedig azért ez az erő bőven elég ahhoz, hogy ne csak így országúton gyorsítsunk fel, hanem akár autópályán is közlekedjünk vele, de ki is fogok menni direkt azért, hogy hallhassátok, láthassátok, hogy milyen dinamikára képes ez a motor. Ugye sokan hajlamosak azt hinni, hogy ez a 2,5 literes rendszer, ez lényegében ugyanaz, mint ami a Toyota RAV4-ben, vagy éppen a Toyota Camry-ben van. Az igazság viszont egy picit más, hiszen ugye itt majdhogy nem, bár fejletlenebb a motor, de mégis tartósabb, hiszen ez egy Duratec motor, méghozzá szívó motor, nem pedig közvetlen befecskendezésű és szívócsök befecskendezésű is, mint a modernebb Toyotáknál, tehát akár azt is lehetne mondani, hogy ez tovább kiszolgál majd különféle karbantartások nélkül. Az biztos, hogy az eddigi Kugákkal nem igazán volt gond, minimális az egy-két probléma, ami felmerült ezekkel a motorokkal és autókkal kapcsolatosan. És az a helyzet, hogy tényleg tök jó vezetni, tehát hogy jól reagál a különböző kormánymozdulatokra, kellemes a futómű, de ami a legjobb tényleg, hogy dinamikának egyáltalán nincs hiány ez az autó. Ugye a szívó szelepeket, ez az Atkinson ciklusú benzinmotor egy kicsit tovább tartja nyitva az ütem elején, azért, hogy a termikus hatásfok nőjön, viszont ugye az erő kárára történik meg mindez, így lett egy picit gyengébb ez a motor, de tényleg bőséggel elegendő, mindjárt rá is fordulok ide az M0-ásra, és akkor már azért ez a 110-es, 115-ös tempót azonnal ki tudjuk hozni ebből a kocsiból, és már is megfigyeltétek, hogy mégis mi az, ami erő lakozik ebben a motorban. Kicsit visszalassítok, mert mögöttem így nem igazán jönnek, most megyünk 46-tal, most már 50-nel, és nyilván lejtőn lefele egy picit a gyorsulásnak van hangja, de érzése is rendben van, és már, hogy egy picit megcsípem ezt az egyenes vonalat, vagy hát most már ugye ívelt vonalat, azonnal rezonál egyet a kormány, ezzel is jelezve, hogy a sávtartó működésbe lép, és a sávelhagyásra figyelmeztető az aktiválódott. És hiába megyünk itt a nulláson egy kicsit rosszabb útviszonyok között, azért ez a 116,7 jelzett km/h végsebesség, és egészen csöndesnek mondható, maximum ezek a kis pittyenések zavarhatják meg a mindennapokat és a vezetést, de ezeket ki lehet kapcsolni, tehát az a helyzet, hogy bátran lehet akár autópályán is közlekedni a Ford Kugával, ennyi erővel mindenképpen jobb, szó szerint, mint az 1.8-as Toyota Corolla, hiszen nem fogy el, a RAV4 pedig hasonló tartalékot kínál, tényleg nagyon kényelmes és kellemes vezetni, és ehhez még hozzájárul az is, hogy van némi vezetési élmény, persze azért sokra ne számítsunk, azért nem egy Ford Focus ST ez, függetlenül ettől viszont azért szerintem sokkal jobb a futóműve, mint akár egy Kia-nak vagy egy kínai autónak. Szerintem a vezetési élménye, vezethetősége azért egy fokkal közelebb áll azoknak a szívéhez, akik esetleg személyautósabb élményt keresnek. Persze érződik, hogy lenne még rugóút, meg az is érződik, hogy azért a kaszni meg tud dőlni erősebb kanyarokban, nagyobb sebességnél, de nem olyan mértékben, hogy ez zavaró legyen, idegesítő, vagy éppen a vezetési élményből vegyen el. Előttem pont egy Kia Sport, és előtt pedig egy Audi SUV megy, szóval azért látszik, hogy manapság mennyire divatosak ezek a crossoverek és ezek a magasabb építésű jószágok. Még mindig nem vagyok akkora kedvelője, de egy titkot elárulhatok, hogy van tervben ilyen autónak a vásárlása, pont azért, hogy erről is hitelesen tudjuk nyilatkozni, ne csak egyébként mondjuk az elektromos autókról. És akkor egy másik Kuga tesó ott van,
és az is, ha jól látom, hibrid, hiszen azért ebből az autóból van, ahogy mondtam, 1.5-ös turbós és hibrid is. Szóval visszatérve még erre a hibridre, pár szóval, ugye a váltó, ez az ECVT fokozatmentes idézőjelesen váltó, ez is nagyon hasonlóan működik egyébként, mint a Toyotánál, erre vonatkozott leginkább a licenszelés, nincsen kuplung, nincsenek kopófém alkatrészek, itt azért néha olajat kell cserélni, és a világból kimegy, ahogy szokás mondani. Ellenben azért az is tény, hogy a termikus hatásfoka ennek a motornak szegényebb, mint a Toyotáénak, mégis azt mondom, hogy talán hosszú távon akár tartósabbnak is bizonyulhat. Ami jó író, hogy nem hadakoztak egymással a Ford és a Toyota vezetői, hanem ugye ez a licenc megállapodás ezekre a különböző komponensekre terjed ki a 90-es évek elején, amikor a Toyota minden ilyen hibrid rendszert levédetett, cserébe pedig a Toyota a dízel meghajtással kapcsolatban kapott különböző információkat, segítséget, szóval jól működött ez, most pedig aztán a Toyota és a Ford még inkább összeborult egymással, szóval ilyen értelemben is azért látszik, hogy az együttműködés régről eredeztethető, és még sokáig itt is lesz az autóiparban a két óriás között. Tök jó tényleg menni ezzel a kocsival, szélvédőfűtés, ülésfűtés, sávelhagyás figyelmeztető, kameránk is van hátul, vagy akár panorama kamerarendszert is kérhetünk, rengeteg komfort és vezetősegítő rendszer, javarészt ezek segítenek, nagy részük ezeknek kikapcsolható, sokszor minden indítás után ki kell kapcsolni, de éppen ezért legalább megvan a lehetőségre, és amikor szól, akkor sem annyira idegesítően harsan fel, mint például tényleg a BYD-nél, vagy néhány kínai automárkánál, sokkal finomabb a hangzás, nem mintha ettől függetlenül még szeretném. És ami a full hibrid rendszernek egy nagy előnye, az a fogyasztás. Na nem autópályán érezhető ez, mert ott azért be tud karmolni 6,5-7 litert is a kocsi simán, főleg, hogyha ez a 130 vagy dinamikusabban 140 km/h átlagtempót választunk, hanem inkább országúton vagy városban. A mostani átlag 1734 km után 6 liter. Egyértelmű, hogy azért a 6 liter alatti fogyasztás leginkább városban érhető el. Vannak felhasználók, akiknek a visszajelzése alapján ilyen 3,9-4,5 liter is kihozható egy ilyen óriási tömegű jószágból, ami azért őszintén szóval bámulatos eredmény, de én inkább azt mondom, hogy az 5 és a 7 liter közötti átlagfogyasztása reális, ami azért igencsak becsülendő és igencsak szuper, hiszen egész takarékosan le tudunk menni a Balatonra, vagy éppen Horvátországba és tovább. Innentől kezdve pedig én még mindig ebben a rendszerben hiszek a legjobban, szemben az elektromos autókkal, szemben a turbós motorokkal, mert ezeknek a fogyasztása is jó, nincsen hatótávpara, nem szennyezik a környezetet, főleg úgy, hogy az 1735 km-ből, ahogy mutatja is a rendszer, 624 km-t elektromosan tett meg az autó, ez pedig az 1,1 kWh-órás akkumulátornak köszönhető, amit a rendszer folyamatosan tölt, de akár motorfékezés során is megy bele a nafta, és éppen ezért alacsony tempónál, nagyon rövid távon képes akár benzinmotor nélkül is üzemelni, illetve eljutni A-ból B pontba a kocsi. Persze aztán, amikor a klímát használjuk, vagy a fűtést, akkor azért be fog kapcsolni a 2,5 literes benzinmotor, de mondom, legalább nem ilyen 1.8-asokkal, vagy akár 1.5-1.3-as motorokkal szúrják ki a szemünket, hanem azért itt legalább van űrtartalom is. És hát persze a Ford Kuga is függően attól, hogy milyen kivitelben és milyen motorral választjuk, úgy alakul az ára is. Ilyen nagyjából 9,2 millió forint az 1.5-ös EcoBoost manuális váltós verzió alapára. Nyilván ott is már egész kellemes a felszereltség, de azért, ha följebb ugranánk, vagy akár összkereket választanánk, akkor már 10 millió fölé kerülünk. 11,3 millió forint nagyjából a kedvezményes ára a full hibridnek, de ezt is el lehet tolni egészen összkerékkel, ST-Line-nal, ST-Line X-el 13, 14, 15, 16 millió forintig, főleg, hogyha plug-in hibridet választunk. Tehát azért itt is nem a határ a csillagos ég, tehát nem azt a szöveget mondanám, de azért bőven föl lehet szaladni az alapártól, akár dupla annyira is. Persze mondom, akkor külső tölthetőségű változatot fogunk kihozni a szalomból. Na már most, mik a konkurensek? Hát nyilván Toyota RAV4, ahogy említettem, Kia Sportage, Hyundai Tucson, vagy akár Geely, Starray is ide sorolható, de tényleg olyan sok minden van már itt ebben a szegmensben, amikkel azért meg kell küzdenie, zárva mondjuk a Nissan Qashqai-jal, az e-Power-rel, tehát azért itt már mindenkinek a pénztárcájára, illetve a design iránti szeretetére van bízva, hogy pontosan melyiket választja. Nyilván tudom, Magyarországon az FFF, tehát Ford, Fiat és francia márkákat nem veszünk típusú hozzáállás, még mindig él és létezik, amit szerintem már régen el kéne felejteni, de még a Fordosok is azt mondják, hogy ha egy Fordot tudnának ajánlani, akkor az a Kuga lenne mindenképpen, hiszen ez a full hibrid konstrukció minimális
hiba lehetőségeket tartogat. Van rá 2+3 év garancia, meg az akkumulátorra, ha jól tudom, akkor 8 év. Innentől kezdve pedig nem kell aggódni szinte semmin, mert ott van a Suzuki SX S-Cross, ami legalább kategóriával lejjebb van összeszerelésben, mégiscsak egy picivel olcsóbb ennél, és még az nem is egy full hibrid rendszer, nem ez 1.4 T-s, függetlenül ettől persze az is egy jó fogyasztású kocsi, és természetesen nagyon jó autónak tartom, csak az ára már olyan magasságokba ért, ahol már egy kicsit elgondolkodnék, hogy inkább minimális többletköltséggel vennék egy minőségibb Kugát, vagy akár Kia Sportaget és a többieket, de azért a Toyota RAV4 az drágább, meg a Honda CR-V is drágább, szerintem ez egy tök jó középre belőtt ár, csak azért Fordnak lenni manapság nem könnyű, de a maguk helyzetét is sokszor megnehezítik, amikor egyszer a Focust kivezetik, aztán meg azt mondják, hogy az lesz a Kuga utódja, teljesen észrevétlen döntéseket hoznak a vezetők, pedig ez a Ford Kuga, ez tényleg egy nagyon frankó modell, jó vezetni, ahhoz képest, hogy SUV, és emellett pedig a fogyasztása is nagyon kedvező, nem utolsó sorban tágas és modern. Na mit gondoltok róla, hogy tetszik a Ford Kuga? Vennétek-e ilyet, vagy ebben az ásában mit választanátok? Írjatok meg kommentben, én pedig köszönöm szépen a figyelmet, nyomjatok egy lájkot, ha tetszett a videó, kérlek szépen az algoritmus miatt, és várom a kommenteket, a hozzászólásokat, hogy beszélgessünk. Iratkozzatok fel, és találkozunk a következő videóban is. Szép napot, sziasztok!